Üdvözlünk mindenkit a Watch Magyarország csatornáján, és ma a Punibet támogatásával elhoztunk nektek 10 indokot, hogy miért lenne érdemes megnyugvasztani magatokat. Tartsatok velünk! Előbb-utóbb mind megdöglötök. 10. Nem kell többé bevásárolni a kisboltban. Azt alig, hanem mindannyian tudjuk, hogy mikor elmegyünk a boltba ételért, kenyérért, ruháért, kábítószerért, fegyverért, óvszerért és egyéb nyalánságokért, sok esetben ezek a shoppingolások elég kellemetlenné tudnak válni. Sokszor emberek szoktak lenni ezekben a boltokban, akiknek éreznünk kell a hónajszagát, hallgatnunk kell az ugatását, a politikai konteóiknak a hangosan való kipofázását, sorbanállást, boltban való szarást, szatírkodást és hasonló irritáló cselekmények lezajlását. Nem beszélve arról, hogy minden olyan szinten drága, hogy legszívesebben inkább be sem mennénk az üzletbe. Ahhoz, hogy ezeket elkerülhessük, könnyű megoldás lehet mindezekre, ha megtanulnánk hegedűzni, borotva pengetővel és az ereinket használva hegedűhúrként. 9. Tamás István Ferenci. Aki esetleg nem hallott volna Tamás István Ferenci stresszelebb gyerekről, azoknak elsősorban annyit kell tudniuk, hogy észből nem sok jutott neki. 2018-ban mindössze 10 évesen kezdte internetes pályafutását, mikor Skype-on videóchat keretein belül kezdett el egy szál fügykösben táncikálni, 8 évvel idősebb online haverjainak örömére. De ez nem az első videóm YouTube-on ezen a csatornán. Természetesen ezek mellett elkezdett még videókat is publikálni, rendkívül izgalmas mindennapjairól. Hű, de büdös van, fingottál? Most fingottam. Sajnos ez csupán csak is csokoládésan csicskásan, csak a kezdet volt a számára. Azóta egyre minőségtelenebb dolgokat csinál az interneten, utazó embereket kezd el videózni a trollibuszon beleegyezés nélkül, TikTokon bizonygatja, hogy több füle van neki, mint IQ-ja, de legalább újonnan zenei karrierbe kezdett, és egyébként zenei kifejezetten nagyot mennek, hogyha halláskárosult vagy. Remélem eljut hozzád a dal, hogy téged soha se bántottalak. Tudod te is, hogy én soha se bántanálak. Bocsi, hogy amiket tettem, nem akartam. Hogyha életed során egyszer sem szeretnél összefutni ezzel a véglénnyel, akkor nyugodt szívvel tudjuk ajánlani a mindennapos alkohol Aspirin kombót. 8. Nem kell többet dolgozni. Azt mondanom sem kell, hogy hétfő reggelente felkelni és heti 5 nap 8 vagy még több órába bejárni dolgozni nem éppen a legkellemesebb dolog az ember életében. Rengeteg stresszel és fáradtsággal jár, és emellett még el kell tűrnünk a kollégáink agylefárasztó fasságait, és nem mellesleg a főnöknek is nyalni kell, mint a zsebiribi baba. Mindez persze egy nagyon csekény végösszegért, aminek az oroszlán része el fog menni lakbérre, rezsire, ruhára, kajára, villanyszámlára. Ezután szerintem senki nem fog meglepődni azon, hogy a hónap végére kicsészettül kevés pénz marad az ember zsebében. Ebből még egy jó cségós kést sem lehet megvásárolni. Kinek hiányzik ez az életéből? Viszont megvan a megfelelő választás, hogy mit kell tenni. Szóval buslakodásra semmi ok, a Cien kapszula szívesen segít. Hiszen a túlvilágon amúgy nincs több pacalarcú főnök, nincs több átugorhatatlan YouTube reklám, és nincs több hóvégi számlaszopás. 7. Nem kell többet lefürödni, feldevonal zuhanyozni. Mostanában eléggé leszoktam a zuhanyzásról. Inkább fürdök, mert 25 percig abban több főzelék az jó le. A tisztálkodás a mindennapjaink része, viszont belegondolva rengeteg időt veszel az ember életéből, nem beszélve a rengeteg meleg vízről, amit az idő alatt elhasználunk, ezzel óriási gázszámlát termelve, amit persze hónap végén ki kell csengetni a roldék főbérlőnek, és ráadásul ez egy olyan dolog, amire az átlag ember rendkívül nehezen veszi rá magát. Szerintem ezzel senkinek sem mondok újat, hogyha mi megszűnnénk létezni, akkor többé ez sem fárasztana és keserítené meg az amúgy is igencsak rövid életünket. 6. GTA 6. Ugyebár 2013 óta a GTA játékosok a GTA 5 üres Los Santosában ragadtak, amelyről az idők során bebizonyosodott, hogy igencsak semmilyen silány senki földje az egész település. Nemrégiben azonban megjelent a GTA 6 első előzetese, ami egy igencsak ígéretes helyszínen kápráztatta el a jó népet. Viszont mi van, ha ez az egész csupán megtévesztés? A GTA 6 fővárosa Vice City könnyen lehet, hogy ismét egy üres, unalmas, jellegtelen szellemváros lesz. A játékmenet és a fizika gagyi, a történet megint egy klisés, kiszámítható, súlytalan, 6 évesek által megírt baromság lesz. Pont, mint a GTA 5 cselekménye. A főszereplők és a többi karakter személyisége pedig annyira lesz mély és érdekes, mint egy használt koton a Bla Luisa tér koszos járdáján. Magyarul pont olyan lesz a játék, mint egy átlagos Alex Csiger videó, azaz rohadt látványos lesz, de tartalom semmi nem lesz benne. Ha ti ezt a csalódást nem szeretitek megélni, akkor ajánlom figyelmetekbe a Kék Bálna videójáték 100%-os végigjátszását, lehetőleg Twitch-en.
Még egyáltalán nem értünk ennek a borzalmas videónak a végére, viszont már most bepofátlankodok egy feliratkozásért való kuncsorgással, és ha már itt tartunk, ne felejtsétek el a csengőt sem benyomni, hogy azonnal értesüljetek legújabb stock tartalmainkról. 5. A PS5 jobb, mint a PC. Most mi van? Mi van? Édes Istenem, miért most? Sajna minden ember életében eljön ez a pont, amikor be kell látnia, hogy a PS5 sokkal jobb, mint egy Gammer PC, vagy akár egy Chipsbox. A világ legjobb videójátékai, amikor az összes többi játékot iransba rakják, azok itt csak kizárólag PlayStation 5-re jelennek meg, semmi másra, így az, aki minőségi játékokkal akar játszani, az vagy vesz magának egy PS5-öt, vagy pedig a sarokban fog szomorkodni, amíg a nőjét a PS5 gamerek lenyúlják előle a játékokkal egyaránt. Sajnos sem a Zsákfül című játék, sem a Marvel Spider-Man 2, sem pedig a God of War hagymalők soha az életben nem fog kijönni PC-re, még 10 000 év múlva sem. Igaz, volt néhány játék, ami kijött PC-re, de ezek igazából sohasem jelentek meg számítógépekre, csupán voodoo mágia áll az egész mögött. Ha nem akartok egy ilyen valóságban élni, akkor higgyétek el, nem vagytok egyedül. 4. Nem kell többi Watch Mojo Magyarország videókat látnod, ha akarom mondani, nincs szükség többé sportolásra. Bizonyára nektek is feltűnt, hogy általában már akkor, amikor ránézünk egy megkívánt ételre, úgy felszalad a súly a mérlegre ráállva, mint amikor édesapád mérgesen rohan fel az emeletre, midőn megtudja, hogy a fiúkat szereted. Ezáltal elvéve azt az élvezeti forrást is, amit a kajának köszönhetnénk, mint például a pacalpörköltnek, a sült szalonnának, a sajtburgernek, a pizzának, a sült krumplinak, a jégkrémnek, valamint az oreós milkacsakinak, és még sorolhatnám. Ha ezeket az ételeket gyakran fogyasszuk, akkor könnyedén meghízhatunk, és hát ugyebár nem akarunk úgy kinézni, mint egy disznó a vájúnál, ezért az ez elleni való küzdelem már érzelmi sokkot tud előidézni egy átlagemberben. De ha ne talán mégis meghízunk, akkor első gondolatunk minden reggel és este az lesz, hogy hogyan szabaduljunk meg eme súlyfölöslegtől. Ekkor kénytelenek leszünk a sportot választani, mint pótcselekvés. Ami sokszor abból áll, hogy ki kell mennünk a dögmelegbe vagy a hidegbe futni, esetleg be kell fizetni egy konditerembérletre, ami rohadt drága, zsúfolt, büdös, kellemetlen, és még mellette fájdalmas is. Hát, tudod kinek van ehhez kedve? 3. Nem kell többé megélni a kiközösítést. Ismerős az az érzés, amikor egy új közösségbe kerülsz? Legyen a suli, vagy munkahely, próbálsz beilleszkedni, igyekszel leküzdeni a szorongást, inkább félreteszed azt a szokásodat, hogy a telefonodon lógsz, és megpróbálsz ismerkedni a többiekkel, viszont hamar rájössz, hogy te ebbe a közösségbe pont annyira passzolsz, mint egy traktor a Forma 1 versenyen. De persze ezzel ellen nem tesz semmit, és megpróbálsz egy pozitív látszatviszonyt kialakítani a többi emberrel, mivel még valószínűleg egy jó időt le kell húzni velük. Azonban rengetegszer az a vége a dolognak, hogy egy adott személy vagy csoport kipécéz magának, kihasznál téged, nem fogad be egyáltalán, elkezdik kamu profilokkal spamelni neked, hogy a Fallout New Vegas a legjobb, líkelnek rólad egy dickpicket, vagy csak egyszerűen annyira rátszállnak, hogy kedvet támad fellázadni, amiből persze úgyis le fogod húzni a rövidebbet, mert nyilván ez így szokott működni. Ha ezen meg vagy lepődve, akkor hülyébb vagy, mint egy átlagos Andrew Tate rajongó. 2. Nem kell többé szakmát tanulni. Amint befejezzük a rohadt középiskolát, egy újabb döntés előtt állunk az életben, hogy mégis hogyan tovább. Egyetem? Főiskola? Esetleg szakmatanulás? A döntés bizony nem egyszerű, tekintve, hogy a pénztárcánk is kong az ürességtől, bár sok esetben nem csak a tárcánk, hanem a fejünk is. Ezért aki szakmáját érettségivel végzett, annak nincs más megoldás, vagy elmegy dolgozni 12 órába egy olyan gyárba, ahol úgy kezelnek, mint egy eszközt, és ez idő alatt megunod 27-szer is az életedet. Ez főleg akkor a legcinkesebb, mikor olyan proli munkatársak mellé kerülsz, akik folyamat olyasfajta kérdésekkel zaklatnak, mint például, hogy mikor verted ki utoljára. Ha ettől az élettől irtózol, szerencsét próbálhatsz OnlyFans-en, de ha ez is offos, akkor teljes lelki nyugalommal mehetsz még 3-4 évet leúzni a klotyón az életedből. Kitanulni egy olyan szakmát, amit nem is szeretnél, viszont jobb, mint a segédmunka. Ugye? Legalábbis ezzel tömjük a buksinkat. Ha már a szakmákról van szó, akkor kétségtelen, hogy a tanári szakma a legnehezebb. Elvégre is egy aránytalanul kevés havi fizúval kell elviselned egy olyan melót, ami abból áll, hogy tiniket kell tanítanod, akik órán inkább a TikTokot pörgetik, vagy ellognak azért, hogy cigizhessenek, vagy nyugodtan kábítószert fogyaszthassanak literálisan Colgate számokat hallgatva, vagy pedig azért, hogy titokban szeretkezzenek. Ha ne talán oly meggondolatlan és provokatív dolgok jutnának az eszedbe, hogy felszólalj ezek ellen és igazságot szeretnél a tanároknak, akkor ne lepődj meg azon, hogy a szónoklás közben a kormány egyik mesterlövésze elintézi, hogy egy lyukkal jobban szellőzzön a fejed. Mindjárt a végére érünk, viszont mielőtt felfednénk az első helyezettet, íme néhány vígazdíjas.
Nem kell megélni újra mikor, elmegy a net. Vagy mikor lekésed a tömegközlekedési járművet. És egy újabb kétharmadot. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje. Első. A szerelem. Alighanem az egyik legnagyobb hasonlóság az emberek, az állatok és a PlayStation fanboyok között, hogy igen, szükségünk van egy pára magunk mellé. A dolog miértje rengeteg egyénnél eltérő szokott lenni, sok esetben főkolomposunk nem szeretne egész életén keresztül párkapcsolatot folytatni a kezével, vagy a birkájával, azonban gyakori indoknak számít az, amikor valaki azért szeretne magának egy partnert az életében, mivel szeretetre van szüksége. Ez nagyjából annyira számít meglepő dolognak, mint mikor kiderül, hogy nem létezik a télapó, vagy hogy égési sérülést nem lehet nutellával való kenegetéssel ellátni. Elvégre is érthető, hogyha valaki úgy látja értelmét az életének, hogy közben van miért és van kiért élnie. Ezáltal szerencsétlenünknek szüksége van egy olyan specifikus személyre, aki mellett érzi, hogy szeretve van, és hogy ténylegesen sokat jelent valakinek, mindezt oly módon, amit barátoktól vagy haveroktól egyszerűen nem tud így megkapni és érezni. Ezeket a fajta viszonyokat a filmekben és a mesékben általában a lehető legcukormátosabb köntösben mesélik el, kiszámítható happy endinggel. Csak hogy mivel az átlag emberek életét nem William Shakespeare írta, így ezek a sztorik nem mindig úgy végződnek, mint ahogy azt a tinikről szóló Netflix sorozatokban szokták hazudni nekünk. Legtöbb esetben, ha nem jön össze a dolog, annak nagyon sok indoka lehet, például mikor nem működik a kettő személy között a kémia, nem jutnak közös nevezőre, az egyik fél nem felel meg a másik elvárásainak, egyikük már foglalt, esetleg nem érzi magát elég éretnek egy kapcsolathoz, vagy pedig csak szimplán azért nem lehetnek együtt, mert testvérek, és még sorolhatnám. Sok ember lelki állapotát ez a dolog és a gyakran vele járó üresség teljesen romba tudja dönteni, akár csak a szél, amíg meg nem nyálazott kártyavárat. Ti nektek melyik az az indok, ami miatt legszívesebben levetnétek magatokat a 10-ről? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel erre a lélektelen csatornára, és ne felejtsetek el bekövetni minket Facebookon, Instagramon, TikTokon, Snapchaten, Twitteren, OnlyFansen, Tumblrön, Skype-on, MySpace-en, Discordon, Steamen, Twitchen, Pornhubon, Google Plus-on, Telegramon, Epic Games Launcheren, Ubisoft Connecten, Kicken, és azt hiszem ez minden.